turistákat át, mikor érzem a friss bombák illatát. Mikor megszálljuk a várost, vele minden jó barát, nem győzhetik le Afroditát a vár. Mikor megszálljuk a várost, vele minden jó barát, nem győzhetik le Afroditát a vár. Miki, következő. Remélem nem pont a pisilős hülyéknél gyülekeztek. Jó idő van. Na bár szerintem a kusodában megfogtuk, hogy fogunk izzadni, mint állatok. Nem azt hívjuk, lesz a sor? 56. Zsolt, mennyivel nyerünk? 53. Mennyivel nyerünk? Elégedjél. Szinti boy, azt mondja, Zsüli, kocsmákban kérdezd azt a háttér, tévé felhangosít, háttérzaj leszáll. Érült? És anyukának a tánca. Hallod, nem te voltál, csak elmaszkírozva? Paróka volt vagy, még hosszú hajam volt. Most én csak olyan Együtt a sok barát, nem egy csoportát, szurkolunk élólé. És pittyeg, és hagyjatok. A következő megálló Rákosúti szakrendelő. A 3S-ek fognak jönni, nem sokan. GM Junior 12 fővel teszi tiszteletét. Arian Greens-esek talán 4-5-en jönnek. Elég sokan fognak jönni. Viszont ma beszéltem a Tomival, Végel Tomival, hogy ki volt írva ugye az SSZN alá, hogy szervezett szurkolás, hogy mégis kik jönnek, és mondta a Tomi, hogy ez a szervezett szurkolás már ránk vonatkozik. Innentől kezdve szabad kezünk van. Az Ádám is rábólintott, és a Tomi is rábólintott. Innentől kezdve egy új szurkolói csoport vagyunk, akik támogatnak a nagyon. Ezt kivívtuk. Együtt küzdve megyünk tovább, harcolj a zöld színekért, a Ferencvárosért! La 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 la. Én nem. Allé, allé, olyan Fradi, allé, olyan Fradi, allé, olyan Fradi, allé, olyan Fradi, allé. Budapest zöld-fehér,
egyedül zöld-fehér, Budapest zöld-fehér, csak zöld-fehér. 6 éves koromban voltam kint először az első Ferencvárosi mérkőzésen, fotball mérkőzésen, és onnantól kezdve bevonzott az egész közeg, a szurkolás, maga az a környezet, ami ott volt, és én folyamatosan elkezdtem járni fotballmérkőzésekre. Végül is egész életemben a Ferencváros közelében voltam. Figyelem, arra sokan vannak, kicsit Figyeljetek! és üzenjük a szolnokiaknak! Szolnokiaknak üzenünk, cenzúrázva! Jó, elég lesz, most egy kicsit utazzunk ki. Elkezdődik egy mérkőzés. Én fölállok oda, és teljesen átadom magam a mérkőzésnek, amit ugye elvileg én nem látok, mert háttal vagyok, de látom a szurkolók szemében. Mondjuk úgy, hogy teljes extázisba kerülök a mérkőzések alatt. Szívből hajtom a csapatot. Próbálom őket arra inspirálni, hogy az én szemembe azt a tüzet lássák, amit én várok tőlük. Egyé válok a mérkőzéssel. Azt a tüzet látod bennem, amit én próbálok, hogy bent legyen, akár pályán, akár medencében, bárhol. Ez a tűz van bennem, és próbálom mindenkinek átadni, hogy ezt a tüzet kell, és akkor leszünk jó szurkolótábor. Ez a tűz mindenkiben megvan. Ez nagyon gyenge volt! Ez kurvára gyenge volt! Mindenki a szívéből még egyszer! Teli dorogból! Mindenbe! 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 Jó szurkoló abból válik, aki tényleg saját maga eldönt, hogy szurkoló szeretne lenni, és igazi szurkoló. Évek kellenek ahhoz, hogy valaki jó szurkoló legyen. Ha 10-15 évig ott áll minden hétvégén, akkor valóban ő tényleg egy igazi szurkoló. Barátságok is kötődnek. Végül is egy idő után családdá válunk. Mondjuk úgy, hogy ez a második családom nekem. És amikor elmész egy mérkőzésre úgy, hogy felállsz oda, és a szurkolóiddal együtt, és nem tudod, hogy mi lesz, de mikor egy győzelmet adnak, mikor kijönnek, és látod a játékosokon, hogy tényleg örömmel játszanak, a Fradiért és a szurkolókért játszanak, ez minden egyes belefektetett energiát visszaad neked.
sok pluszt kapok vissza. Mondták a játékosok nem egy-két meccs után, főleg vízilabdán, hogy úristen, belül a medencében valami parádé volt, amikor mondjuk a második negyed után még jobban rányomtuk a szurkolást, és hogy évek óta nem éreztek ilyet. Mondták, és szinte mi dobtuk be azt az egy-két gólt, ami kellett. Nem ők, mi. Mert hogy annyira érezték benne a medencébe is, hogy igenis toljuk őket, és hogy kell az a plusz, és mi voltunk az a plusz egy játékos, aki kellett oda. Nagyon-nagyon át lehet adni nekik, és ők érzik is. Figyelj, figyelj! A győzelem a Ferencváros jel! Egykora már 100 csókot áll, majd egy észes meccs után galambom. Hajrá, Fradi, hajrá, Fradi, hajrá, fiúk, csak tovább. Süvít a labda a hálóba balra, hajrá, hajrá, FTC.